Sziasztok! Üdvözlök mindenkit innen a Millier horgásztó partjáról. Nemrég értünk ide, éppen hogy csak kipakoltuk itt mögöttem a felszereléseket, meg voltak az első dobások, és pont kezdtünk volna neki a Felkonfnak csaszival, és már is eltekerte a spiccet egy hal. Megjött az első kapás, úgyhogy abban a szerencsés helyzetbe kerültem, hogy az első fárasztást mindjárt össze is köthetem a bevezetővel. Na, vajon mi lesz ez? Hogy látjátok, vagy érzitek, halljátok talán, eszméletlen erős szél fúj. Annak ellenére, hogy gyönyörűen süt a nap, és alapvetően a levegő hőfoka sem lenne hideg, sőt, kifejezetten kellemes. Ez az erőteljes vadszél olyan hűvös érzetet kelt, hogy lefújja az ember tarkóját. Ez bizony nem az aprajából való, úgyhogy nyitok is a féken. Vigyázok rá, mert nagyon szeretném megfogni. De merítőm jól mutatja. Hát ekkora szél van. Nem lesz egy egyszerű peca ez, de ha így jönnek majd a halak, akkor egy csöppet se bánom. Jól látom a szája szélén a tüzes ponty, oldódó fló, lebegő pelet még látszik a csali tüskén. Egy szép 16-os szemet húzott el. Na most talán alig fértünk bele, de meg vagyunk. De szép ponty. Hű. Azt a mindenit. De gyönyörű szép ponty. Micsoda szája van neki. Ide akadt a horog oldalra. Így. Ugye lefertőtlenítjük. Ez a hal még úgy látom, hogy nem nagyon volt horgon. És itt van a csali, amire ez a gyönyörű ponty érkezett. Az említett tüzes ponty flópelet. Gyönyörű, nagy szájú, nagy pocakos, csodaszép színekbe pompázó töves. Erre mondják, hogy igazi aranyszínű. És minden egyes úszója, ahogy látom, szép egészséges, gyönyörű szép hal. Tömzsi, duci testalkata van, de annál jobb súlya. Nagyon boldog vagyok. Ennél jobb kezdést azt hiszem, hogy nem nagyon kívánhattunk volna mára. Egy gyors fertőtlenítés előtte. Ide egy picit, meg ide. Kész. Szívesen gyönyörködnék még ebben a csodálatos pontyban, de várnak már remélhetőleg a nagyobb társai a vízben, úgyhogy engedjük útjára. Viszlát, öreg harcos! Ahogy említettem az előbb, itt vagyunk a szolnoki Millier horgásztó partján, viszont ami igazán érdekes, hogy melyik partján. Ugyanis ha ezen a szakaszon járnánk egy évvel ezelőtt, akkor azt csak is a vízben, a sűrű nádas közepén tehetnénk, mostanra viszont a 2019-es év elejére egy nagyobb konstrukciós munkálaton esett át ez a víz. Ennek eredményeképpen pedig ez a gáti szakasz ki lett bővítve és fel lett töltve. Ezzel a változással 3/4 hektárral nőtt a tó felülete, ami rengeteg új, izgalmas lehetőséget kínál a horgászoknak, és nem mellesleg több életteret a halaknak. Az elmúlt 2 évben már többször horgáztam ezen a tavon, amelyekről rendszeresen láthatatok ti is különféle írásos beszámolókat. Most ezt a kései tavaszi, vagy már inkább koranyári pecát arra szeretnénk szánni, hogy a tó termetes pontjait megcélozzuk, és hogyha kíváncsiak vagytok, hogy miképpen jön majd ez össze, illetve mikkel vesszük üldözőbe a halakat, akkor tartsatok velünk ebben a kis filmben is.
De szép duci tükörponty. Nagyon hamar eltekerte, és milyen vehemensen, gyönyörűen ide szájszélbe akadt neki. Hát úgy néz ki, hogy ebben a kellemetlen, rossz szeles időben a halak azért jól érzik magukat a víz alatt, és aktívak. Rövid időn belül megjött az újabb kapás, és ez a gyönyörű, szép duci tükörponty eltekerte a 420-as bottomspitzét. Ő egy szem tüzes ponty oldódó flúlebegő peletet evett meg, ami itt a kicsit balra lévő stég elé volt dobva, a tó közepére. Nagyon szép példány. Erre a horgászatra mindössze egyféle etetőanyagkeveréket állítottam össze, amiről a korábbi tapasztalatok alapján úgy gondoltam, hogy fogós lesz, és ahogy az eredmények eddig mutatják, annak is bizonyul. Keverjük ezt most be lépésről lépésre. Az etetőanyag két fő komponense, a fokhagymás hal bázismix, valamint a Ready Method chilis változata. Viszont nem ezekkel kezdődik a receptúra, hanem a két adalékanyag aromásításával, amik a C6 pelet fűszeres kolbászos ízben, illetve a csilis fahéjas kendermag. Ebből a két összetevőből körülbelül 2 bő maréknyi mennyiséget adagolok ide ebbe a kis edénybe. Hát még jöhet egy fél. Így. A kendermagból szintén hozzáteszek egy és még egy bő marék. Ezt követően a kendermagra és erre a fűszeres kolbászos C6 peletre egy kis fűszeres vörösmájas spéci additív adalékot fogok önteni. Célszerű jó alaposan felrázni használat előtt. És ezt csak így magában rálocsolom. Ezzel nincs más teendő, mint szépen összekeverni. Így. Szépen jutott belőlük mindenhova. És ezt félreteszem egy kicsit pihenni, hogy a kendermag és a pelet szépen magába tudja szívni ezt az értékes folyadékot. És addig, amíg a másik két etetőanyagot előkészítem, szépen beérik. A következő lépés a fokhagymás hal etetőanyag elkészítése. Ezt így külön fogom bekeverni, megnedvesíteni a receptben. Ebből nagyjából hát nem a felét, ez egy 2,5 kilós kiszerelés, hanem nagyjából 1 kilót fogok felhasználni belőle. Így, ennyi bőven elég. Ennek a nedvesítése elsőként ezzel a kis pohárral kezdődik. Ebbe nagyjából egy ilyen 1,5 deci vizet merítek, majd ebbe bőségesen fogok önteni a fokhagyma kivonat spéci additívből. Nagyon-nagyon jól harmonizál ezzel a fokhagymás etetőanyaggal. Ez a sűrű, tömény adalék brutál módon képes felturbózni az íz és illatanyagait. Így. Ezt szépen lefogom így tenyérrel, és összerázom. És most mehet rá a kajára. Jól látszik, hogy szinte tejfehérre festette ez a fokhagymás folyadék a vizet. Mehet hozzá a többi. Így az etetőanyag elérte a megfelelő nedvességi állapotot, viszont ahhoz, hogy egyenletes legyen az állaga, mindenképpen egyszer át kell törni rostán. Fú, brutál erős fokhagyma aroma jön ki belőle, úgy fölé hajolva. Így. Ez el is készült. Ezt a pár kis morzsát ezért visszavorítom. A keverék ezen része
Immár tökéletes. Most jöhet a Redimetó chili. Ugye a Redimetó etetőanyagokról ismeretes, hogy ezek már ilyen kész, komplett, megnedvesített, bekevert formában kerülnek az acskóba. Tehát semmilyen vízre, aromára vagy nedves összetevőre nincsen már szükség ahhoz, hogy jó legyen az állaga. Viszont ezeket a kisebb-nagyobb göröngyöket mindenképpen át kell törni rostán. Ehhez én egy ilyen közepes lyukbőségű 4 mm-es rostát használok most egyébként. Így. Ez is elkészült. Következő lépésben ehhez hozzáborítom a fokhagymással etetőanyagot. Oké. Most nincs más hátra, mint a kettőt jó alaposan összekeverni. Így. Ez meg is van. Így néz ki ez a fehéres, bordós, árnyalatú, közepesen durva szemcsés, nagyon különleges aromájú etetőanyag. Ez már így majdnem tökéletes, viszont jöhetnek hozzá még a darabosabb falatok. Jól látható, hogy időközben ezek a pelletek és a kendermagok gyönyörűen beszívták fűszeres, májas adalékot. Ez így mehet is hozzá az etetőanyaghoz. Így. Utolsó lépésként ezt már csak el kell keverni. Oké. Ezzel el is készültünk ezzel a fokhagymás, csípős, fűszeres pontycsemegével. Ahogy látható, nagyon-nagyon tartalmas, rendkívül csábító és erőteljes az aromája. Tökéletes etetőanyag a mostani már-már felmelegedett vízi horgászathoz. Nagyon vadul, elmenesen eltekerte ez a jelentkező is a spiccet. Egyelőre még nem láttam, hogy mi lesz, de olyasmi pontyra tippelek, mint amikhez eddig volt szerencsém. Igen, egy szép hosszúkás töves. Ez az. Újabb ponty az hálóba. Szuper! Matracon végre az újabb ponty. Ő is nagyon jól küzdött, de azért itt elnézve a pocakját neki, nem árt vele extra óvatosan bánni, mert széttudorodik az ikrától. Talán 2 hét, és azt gondolom, hogy nem kevés mennyiségű ikrát fog letenni. Úgyhogy záloga lehet a jövő ponty generációjának. Gyönyörű, szép, erőtől dúzzadó. Hát ilyen nyurgatestű töves ponty, 2 között valahol félúton. De nagyon szép. Engedjük is gyorsan vissza.
csalikat illetően igen egyszerű a mai napon összefoglalni, hogy mi a legeredményesebb, mivel egyetlen olyan típus van, amivel eddig sikerült kapást elérnem, ez pedig nem más, mint az oldódó flow levegőpelet tüzes pontyízesítésben. Ebből az élénk flow piros csaliból én a nagyobbik 16 mm-es peletszemet tűzöm csalitüskére, és tulajdonképpen ez az, ami torony magasan megver minden mást, legalábbis eddig úgy néz ki ezen a napon. Pedig reggel óta az első dobásoktól számítva folyamatosan próbálkozom különféle színű, méretű csalikkal, előszeretettel különféle nagyobb füzérekkel, de ezek érintetlenek maradtak, csak is kizárólag ezeket húzták el a pontyok. A csalizás folyamata igen egyszerű, tulajdonképpen ezt a 10 mm-es normál csalitüskét csak így hosszába átbököm a pelleten, és így el is készült. A horog, amit mellé tettem, egy 8-as Gardner mugga, ez tökéletesen kikönnyíti, szép finoman kibalanszírozza, és pillekönnyű falatként fog az etetőkosár körül és picivel a fenék fölött lebegni. Fontos az, hogy a horog szárára kerüljön szilikoncső, mert hogyha ezt lehagytam volna, akkor egészen más pozícióban történne ez a lebegés, nagyjából valahogy így. Ebben az esetben nálam sokkal gyakoribb az, hogy nem akad olyan stabilan a horog, úgyhogy a tapasztalatok azt mutatják, így a tökéletes. Ha a szilikoncső a horog hegyével egy egyenes szögbe van húzva, és szépen így a horog szárának a közepétől emelkedik fel a csali. Hogy később lesz-e majd olyan, ami fel tudja venni ezzel a pelettel a versenyt, azt egyelőre nem tudom. Ezen a bottomon maradok ennél a csalinál, meglátjuk, mit hoz a délután és az éjszaka. Mindjárt nyakunkon az éjszaka, úgyhogy számomra ilyenkor jön el az igazi létjogosultsága ezeknek a Fader elektromos kapásjelzőknek, úgyhogy mindjárt be is fogom őket kapcsolni. Ahogy azt mondtam, napközben szinte minden percet a botok mögött töltök, akkor látom a kapásokat, nincsen szükség igazából arra, hogy sípoljon a jelző, viszont azért a nap végére én is elfáradok, és hát éjszaka azért nem is vagyok minden egyes pillanatban a botok mögött a fotelben, úgyhogy sokkal megnyugtatóbb számomra is, ha a hangjelzésnek köszönhetően biztos, hogy egy kapásról sem fogok lemaradni. A V gombot hoztam megnyomva, az elektromos jelző most már aktiválódott, és ahogy látható, itt a zsinór benne van a görgőben, amint húzok rajta, és akár csak egy pici zsinort nyeletőfék enged, ez a jelző azonnal működésbe lép, és egyértelműen jelzi azt, hogy ideje a botokhoz jönni és bevágni. Ennek a másik jelzőnek a tónusát át fogom állítani, hogy azért meg tudjam különböztetni már a hangból is, hogy jobb vagy a bal boton van kapás. Ezt úgy tudom megtenni, hogyha a T, azaz tónus gombot, itt az elektromos jelzőn megnyomom. Most megnyomtam, ugye? Látható, illetve hallható volt, hogy egy vékonyabb, magasabb hangra váltott. Ha még egyszer megnyomtam, egy mélyebb hang jött. Most egy közepes, és most visszaállt a magasabb hangra. Most pedig a legmagasabbra. Nekem ez a mélyebb hang tökéletesen megfelel. A másikon pedig ez a közepesen magas,
jöhetnek a kapások és az éjszaka. A hangjelzés mellett van még egy fontos tulajdonsága ezeknek az elektromos jelzőknek, amit a féderhorgászok tudnak igazán hasznosítani. Ez pedig nem más, mint itt az elektromos jelző hátulján lévő kis ledizzó. Ez egy erőteljes, fehér színű fényforrás, amit hogyha bekapcsolunk, akkor a spicceket fogja megvilágítani. Ugye azért van ide téve a jelzőnek a hátoldalára, ami a spiccek felé néz, hogy arra irányítsa a fényt. Itt tulajdonképpen a világító patront meg tudjuk spórolni, és látni is fogjuk a spicceken a kapást. A fény bekapcsolása nagyon egyszerű, gyakorlatilag a tónus gombot kell csupán hosszan nyomni hozzá, hogy bekapcsoljon. Hallható volt egy csippanás, viszont itt nem villant föl a piros jelzőfény. Ez pedig azt mutatja, hogy itt hátul a fehér kisletet kapcsoltuk be. Visszahelyezem a botot, bekapcsolom a másikon is. Most viszont belevetjük magunkat az éjszakába. Elég óvatosan fárasztom, mert jó súlyt érzek a horog végén. Pontosabban a bot végén. A horog végén meg remélem, hogy tényleg az van. Nagyon lassan, komótosan mozog. Oda néz! Micsoda hosszú, gyönyörű töves! És mekkora volt az oldala! Igen! Benne van! Megvan! Ennek tisztességes súlya van! Azt a mindenit. Itt van még a csali a szájában. Ezt a nagyot cippantotta föl. Egy extra méretű tigris mogyoró és egy vajsav mangós Blendex pop-up hajszálelőkén. Hát valami ilyesmire gondoltam, amikor nem is olyan rég azt mondtam az éjszaka elején, hogy egy nagy halat remélek. Ó, gyönyörű. Köszönöm az élményt. Úsz szabadon, barátom. Ahogy a korábbi millértavi cikkeimből ismerős lehet, erre a horgászatra is azokkal a felszerelésekkel készültem, amikben a legjobban bízom, és tudom azt, hogy elég rátermettek, erősek ahhoz, hogy a megtöltött nehéz etetőkosarakat pontosan és messzire célba tudjam velük juttatni, illetve nem utolsó sorban elég erősek ahhoz, hogy az itt élő termetes halak fárasztásával is megbirkózzanak. Az egyik ilyen a Bideme Teamfeeder Mastercard Pro Longcast 390-es méretben, illetve ennek a nagy testvére a 420 Longcast. Mind a két botra egységesen Longcast LCS 5500-as orsók kerültek, a dobjaikra pedig 20-as szuperszenzitív monofil főzsinórok, kiegészítve szintén 20-as Brax Longcast fonott dobóelőkékkel. A két végszerelékem majdnem teljesen azonos, a 390-es botnál egy 35 grammos pelletféder kosár került a zsinórra, a 420-asnál pedig egy eggyel nagyobb, 45 grammos változat. A kosarak fölé egy L-es méretű gumiütköző került, alájuk pedig egy Guru Speedbeat gyorskapocs. Ebbe csatlakozik a 12 cm hosszú 14-es Brax Pro
zsinórból kötött horogelőke, a végén pedig a horog, ami egy 8-as Gardner covert mugga, egy 10-es normál csalitüskével. Már hajnali 1:30 van. Időközben szépen elcsendesedett a szél, de viszont amíg az kitartott, teljesen megálltak a kapások. Most viszont, hogy így hajnalra abba maradt a szél, végre megjött egy újabb jelentkező. Nincs bizony. Nem is hiába ugrasztott ki a fotelből. Milyen ramazurit csap itt a part előtt. És végre egy újabb pontja merítőben. Szuper! Nagyon kellett már ez a kapás. Földobta itt a hajnali éjszakát. Körülbelül egy 1,5 órája voltak bedobva a botjaim, amikor egy gyönyörű, lassú, botgörbítős kapást mutatott a 420-as boton spitze. Aztán a bevágás után jött az igazi meglepetés. Már legalább 10-15 perce tart ez a fárasztás. Időközben sikerült elhúznom a bent lévő stég mellől. Az egy hajmeresztő mutatvány volt. Ott nem voltam benne biztos, hogy sikerül időben megállítani és visszakormányozni. Ez még nem enged. Ez az. Gyere babám, gyere, gyere! Na, még egy kör. Nem merem ennél szorosabbra húzni a féket, mert ez már a határa annak, amit jónak gondolok, vagy még tűrhetőnek. Na, talán most visszafordult. Na, gyere szépen! Megvagy! Ez az! Úristen, de gyönyörű ponty! Hatalmas nagy, vaskos tőponty. Hát ezt nézzétek meg! Milyen a sors iróniája! Talán egy fél órán maradt volna még a pecából, és megérkezett. De itt van a Miller-tavi túránk koronahala. Egy fenséges, gyönyörű, nagy tőponty. Hibátlan szépség. Hú, és nagyon brutál súlya van. Vissza akartam őt hozni a vízbe, nehogy megüsse magát, de biztosra veszem, hogy közel van a 15 kilóhoz. Gyönyörű szép. Azt gondolom, hogy egy eredményes és sok-sok élménnyel teli horgászatot sikerült most zárnunk, és remélem, hogy az itt eltöltött 24 óra alatt nektek is sikerült azért néhány olyan praktikát és tippet mutatni, amit tudtok majd hasznosítani, akár itt a Miller-tavon, vagy bármely más koronyári horgászatotok során. Az biztos, hogy én nem most jártam itt utoljára, hogyha tetszett, akkor tartsatok velünk majd legközelebb is.
Köszönöm az élményt, gyönyörűség. Úsz szabadon.